Mert alapvetően kétfajta ember van, aki néz, és aki nem néz, hanem lát. Na, ezt inkább csak a VOD nézőknek mondom. Nem. Szóval stílusosan, nem mondjuk, hogy levágom úgyis egyébként az elejét, de a Szibériának a az én, hát nem intróját, hanem ugye a menü zenéjét raktam be így kezdésnek. Ennyit el lett tőlem 2 perc alatt, hogy így kitaláljam, hogy amúgy milyen zenét akarok használni. Már úgy jól voltam vele, hogy azért úgy amit szoktam, azt úgy nem raknám be. Mármint a zenét. Ez most furcsán hangzott. És hát úgy voltam vele, hogy akkor a játékhoz illő valami zene, hát... A Szibériához szerintem csak a Szibériának a zenéje illik, úgyhogy nagyon más variációs lehetőség nem volt. Ez egy ilyen dolog. Annyira... annyira meg vagyok csúszva egy picit. Annyira? Picit? Szóval meg vagyok csúszva. Egy picikét. És így konkrétan egy... 5 perccel ezelőtt ültem le a géphez. Még jó, hogy tegnap este beállítottam, tegnap délután beállítottam mindent. Gyorsan lecsekkoltam ugye a dolgokat, ezzel még egy picit még alakítottam, de nem vészes, ugye hát, hogyha... Ha jól rémlik, akkor ez a játék, ez 2002 körül valahogy úgy jelent meg. Szóval Solid 18 és a hűtő rákezdett. Az a helyzet, hogyha én hallom, akkor valószínűleg ti is halljátok, úgyhogy ez fog valószínűleg végig menni. Teljesen meg van hűve a hűtőnek a motorja, nem tudom, most így mostanában rákezdett. Eddig azt hittük, hogy csak azért csinálja, akkor csinálja, amikor meleg van. Na most azért annyira nagyon meleg nincsen, mint nyáron, és mégis csinálja, úgyhogy nem tudjuk. Most ilyen happy, hogy ezt most így elkezd kelregni, úgyhogy ilyen hűtőgép ASMR van. Szóval ez egy jó régi játék, úgyhogy egy kicsit csodálom is, hogy az OBS az így nem az, hogy felismerte, hanem egyáltalán tudtam rögzíteni valahogy, vagy tudom rögzíteni. Ettől függetlenül még lehetnek technikai problémák. De sosem lehetünk biztosak. Egy ilyen játéknál csak az a biztos, hogy semmi sem biztos. De az nagyon. Illetve ugye nyilván, ahogy ezt színben is már látjátok, meg majd fogjátok látni, úgy voltam vele, hogy csavarok egy picit a dolgon, és mivel magyarítást kerestem, de közben találtam magyar szinkront, gondoltam, hogy annyira sokan nem láttátok mi magyar szinkronosan a játékot, úgyhogy nézzük meg, hogy mit tudtak összehozni magyar szinkronnal. Lehet, hogy, sőt, nem lehet, biztos, hogy furcsa lesz magyar szinkronnal hallgatni a játékot. Főleg, hogy nagy rész még emlékszem az eredeti hangokra, meg a hanglejtésekre, meg úgy mindenre, úgyhogy majd kiderül, hogy nagyon előte attól, amire emlékszek, vagy mennyire lesz szokatlan. Vagy abszolút nem lesz szokatlan, és akkor nincsen probléma. Általában egyébként nem is került rosszul. Meg is nézem gyorsan. Mert azt mondja, hogy... Molnár Levente, Szabó Luca, Sesták Szabolcs, Mezei Kitti, Háda János. Ők szerepeltek a játékban. Többek között. Mint szinkron hang, úgyhogy nem olyan rossz egyébként. Elég impozáns felhozata. De aztán majd úgyis meglátjuk persze. Tehát ha nem jó a rendezés, amúgy alapvetően akkor az még okozhat meg problémákat, tehát hogyha felkértük őket úgy, hogy jó, hát ők úgyis profik,
Menni fog az. No para. Hát igen, akkor nem biztos, hogy annyira nagyon jó lesz. Tehát profik, csak azért fogni kell őket. És hogyha nem volt megfelelően megcsinálva, akkor vagy nem volt megfelelően erős kezű rendező, akkor elképzelhető, hogy ez a problémákat okozhat a minőségben. Amúgy 2017-es, nem is gondoltam volna, tehát 15 évvel a játék megjelenése után. 2002. augusztus 9-ei a játék. Hát ilyen, jó régi. Jó régi. Na, nem tudom, hogy várjak-e még. Mert én elbeszélgetek nagyon szívesen így magamban. Van benne gyakorlatom, nem. De nem akarom úgy elkezdeni a játékot, hogy amúgy még nincs is senki. Az a helyzet, hogy ez nem az a játék. Szerintem, amiben úgy csak úgy bele lehet csöppenni, és akkor bármikor felveszi az ember a ritmus, bár mondjuk egyébként a Szibériával szerintem mindenki játszott, még az is, aki nem, vagy nem tud róla. Tehát azért az egy elég meghatározó játék volt a maga nemében, meg a maga korában. Jé, Twitter, a magyar Twitteren végre javították a követő és a követés szót. Wow, azt a mindenit. Eddig mind a két helyen követő volt kiírva, a követés helyett is, tehát hogy én mennyit követek be. És hát az nyilván nem fette a valóságot, tehát. Ez elég egyértelmű volt. De végül javították ezt is, úgy látom. Remélem, hogy meg fog szűnni ez a hűtő első, mert ez borrasztó, tehát fülhallgatón keresztül lehet, vagy fejhallgató keresztül lehet hallani. Elég idegesítő. Be lehet, hogy amúgy a mikrofon meg pont annyit szűr rajta, hogy ne legyen ilyen probléma. Na jó, hát nem tudom. Csapjunk bele, ezt majd úgyis még majd menet közben. Na, azt mondja, hogy azt szerintem sorrend ez úgy van, hogyha nem jó sorrendben nyomom, akkor felrobban az egész. Ide tudtam, hogy a green screen-t azt nem állítottam be. Na, most már minden a helyére került. Nagyon jó. Ez is remélem nem lesz túl hangos a játék. Eléggé lenémítottam, vagy hát lenémítottam, lehalkítottam a játékot. De elképzelhető, hogy hozzám képest hangos lesz. Azt mondtam, amúgy teljesen jó. Aztán majd úgyis megmondjátok. Igen, tehát már innen látszik, hogy ugye magyar, tehát a magyarítást ugye feltelepítettem. Ami nagyon érdekes a játékban, hogy csak 800x600-as ablakban hajlandó elindulni. Szia, Lifi! Jaj, meló, aha. Hát ameddig tudsz maradni, igazából. Szia, Mókás! Szép jó estét, szép jó napot! A mentés néha megviccel? Hát meglátjuk. Meglátjuk, hogy mi lesz. Remélem fog működni rendesen. Mondom, tehát ilyen régi játékoknál az a biztos, hogy semmi nem biztos. Tehát akár az is elképzelhető, hogy nem lehet végigjátszani, mert nem fog működni a mentés már. Tehát...
Ugye az a legjobb, amikor a 4-3-as kijelző, és hát a 800x600 az, ez lehet, hogy ez 6-9-es, most nem akartam hülyeséget mondani, de lehet, hogy hülyeséget mondtam. Nagyon jó. De abba beraknak egy ilyen mozi vászonszerű valamit, és akkor így egy ilyen kis téglalapban lehet nézni a képet. Ja igen, és akkor nekem ugye mi van? A 1080p-s monitoron egy ilyen 800x600-as kis ablakban van. Úgyhogy jó lesz a pixelvadászat a játékban. Nagyon jó lesz a pixelvadászat a játékban. Elmegyük, én szerintem végig lehet játszani, mert láttam már fent neten 2019-es ugyanígy magyar szinkronos végigjátszást. Tehát elvileg működik, de elképzelhető, hogy ott is valami mókálás volt, vagy mókázás. Szóval, meg is érkeztünk. A hűtőgép ASMR-ért még egyszer elnézést kérek szépen csak. Ó, és még ezek is le vannak szépen fordítva. Üdvözöljük Valadilenben. Valadilen. Csodálja meg Valadilen körülvő elragadó tejet és magát a várost, ami az Alpokban várja a kedves látogatót. Igen, ez valamilyen svájci kis városka nagyjából. A Vorarlberg család valamikai tudása 800 éve nemzedékről nemzedékre alulik tovább, tökéletesítve a fogaskerekek és más alkatrészek alkotta komplex gépet építésének képességét, melynek legfényesebb eredménye az automaták. Páratlan szakértelem. Ó, van itt minden. Az egy, a Vorarlberg automatáknak két jellegzetessége van, az egyik a hihetetlen mechanikai pontosságuk, a másik pedig az 1000 közül is felismerhető Vorarlberg-féle felhúzó. Fontos info. Ura, Vorarlberg. Jó. Anna Vorarlberg kezébe került, aki egyetlen és utolsó örököse az értékes családi hagyománynak. A világháború végén ő lehet új életet az üzletbe, annak jegyében dolgozott, hogy egyszer feleljen meg a rajongóknak és a hozzáértőknek. Hát jó. Istenem, akkor először játszottam ezzel a játékkal, hogy annyi ideig el voltam, azt sem tudtam, hogy mit kell csinálni. Most is tudom, amúgy csak nézzünk szét. Hát vele biztos, hogy lehet beszélni. Szia! Hé, szia! Mit csinálsz? Megnézhetem? Nem. Túl bonyolult. Momo munkája nagyon nehéz. Tehát Momónak hívnak. Én két vagyok. Momo szereti Hansot. Woodruff. Hans? Nem. Ne nem zavard rémlik. Momót. Momo munkája nehéz. Megmutatod a rajzodat? Nem, még nincs kész. Menj el! Jó, van. Elmegyek. Tehát Momónak hívnak. Én két vagyok. Ó, és nem lehet átugrani ezeket? Momó szereti Hansot. Hans? Ne zavard Momót. Momó munkája nehéz. Megmutatod a rajzodat? Who the fuck is Hans? Nem, még nincs kész. Menj el. Jó, azt van. Azt hiszem, hagylak dolgozni. Jó? Hát jó. Akkor hagyjuk dolgozni Momót. Hát gondolom ide még nem fog tudni benézni, úgyhogy ez van itt. Igen, felvesszük. Ehhez kulcs kell. Ehhez kulcs kell. Jobb egér gombbal elő lehet hívni az inventorit. Erre már nem emlékeztem, csak így most így rákattintottam, rápróbáltam. Elvileg amúgy csak izével, egérrel is irányítható teljes mértékben a játék. Oké, jövök már.
Jó napot. Jó napot, asszonyom. Szobát szeretnék. A cégem talán már lefoglalta Walker néven. A cég a Marzon & Lormont társaság. Két Walker névre. Természetesen, Miss Walker. A következő emeleten a 6-os szoba az öné. Köszönöm. Szerintem az őszinkron hangja nem illik a... Tehát a csávónak a szinkron hangja nem... Szeretném látni a szobát. Ahogy óhagyja, kisasszony. Túl fiatalos. Jó napot. Jó napot, asszonyom. Szeretném látni a szobát. Ahogy óhagyja, kisasszony. Jó. Oké. Ma fogjuk meg a bőrönünket és menjünk fel. Nem bírom folytatni az ügyet. Nem tudom, ki segíthetne. Hát Hans, nem? Vagy nem? Csókoljuk meg Hans. De ki az a Hans? Ez megvan? Jó, akkor segít. Jó napot. Akkor segítség. Jó napot, asszonyom. Jaj, Momó, lehet, hogy Momótól kell. Fel tudná hozatni a csomagomat? Elnézést, Miss Walker, valamit elfelejtettem. Olyan ritka mostanában a vendég, hogy elfeledkeztem a jómodorról. Tehát ön amerikai? Igaz, amit beszélnek? Azért jött, hogy megvegye a gyárat? Nem gyár. Anna háza. Hans háza. Tessék? Bocsánat, kissé csintalan a fiú. Hát, képzelem, milyen csalódott a városunk láttán. Rossz idők járnak erre. Gyászolunk. Ma van Miss Vorarlberg temetése. Vorarlberg, nem Vorarlberg. Momo mondja, Hans nem halott. Hans messze van. Anna mondta Momónak. Anna nagyon szereti Momót. Elég, Momo, ne fárazd a hölgyet. Gyerünk, futás, mars ki innen. Hát, Momo elintézte. Hol is tartottam? Ja igen, Miss Vorarlberg óriási veszteség Valadilén számára. Mivel meghalt, a gyár is bezárt. De ugye maga azért jött, hogy ne így legyen. A jövőnk az ön kezében van, Miss Walker. A jövőnk. Tessék? Anna Vorarlberg meghalt. Hát akkor nem lesz kitől megvenni a gyárat. Van egy olyan sanda gyanom. Itt a szobája. Remélem tetszik, Miss Walker. Ha még be sem mentem. Most magára hagyom, biztosan rengeteg dolga van. Tudja, örülünk, hogy megveszi a gyárat. Boldoggá tesz minket, hogy visszatér az élet. Ha látta volna, milyen csodás volt Valadilén. A világ minden tájáról érkeztek, hogy Valadilénben automatákat vegyenek. Ha jól látom, valaki üzenetet hagyott önnek. Ne feledje, ha szüksége van valamire, a közelben vagyunk, Miss Walker. Húha, feloldottunk egy pár dolgot, úgy látom. Erre most nincs szükségem. Hát jó. Kedves két, a kliensünk a csillagközi játékgyárfejesei kezdenek kifogyni a türelmükből, hogy lássanak valami haladást a Vorarlberg manufaktúrával, és reméljük, hogy néhány napon belül megkapják, amit akarnak. Nem átallották, tudtunk radni a helyzetet, számítunk a megkérdőjelezhetetlenül, de szép szó, megkérdőjelezhetetlenül jó képességeire, mint üzleti jogász, mint, hogy mi hamarabb tárgyalhassunk Anna Vorarlberg asszonya. Hát ez egy nehéz lesz, ha halott. Ha emlékeztessem, hogy a csillagközi játékgyár, tényleg ez volt benne? Csillagközi játékgyár. Intergalaktik, toy, akármicsoda, toy story. Szóval elsőrangú ügyfél, ráadásul Vorarlberg asszonynak is remek lehetőséget kínál, emlékeztesse erre, kérem, ha az utolsó pillanatban meg szeretné gondolni magát, mielőtt aláírná a varázsvételi szerződést, biztos vagyok benne, hogy felnő a reményeimhez, Edward Marson. Tájékoztatnom kéne Marsont, hogy Vorarlberg asszony meghalt. Remélem nem okoz bonyodalmat. Nem akarok sokáig maradni. A játék már elszpoilerezte, hogy Szibériába fogsz menni, csaja, úgyhogy... De sokáig fogsz itt maradni. Nem kell felhívni valakit amúgy? Nincs meg az, nincsen telefonszámunk. Hát de szar.
Jó. Ez melyik ajtó? Ez a kifele vezető. És a másik. Nem kell oda bemennem. Nem kell oda bemennem. Jó, hát beszélgessünk szerintem kicsit a... Erre nem tudunk jönni. Beszélgessünk egy picikét a fogadóssal. Ugye feloldódott néhány lehetőségünk. Hájá, az melyik szoba? Ez nem a mi szobánk, az valami egyes. Nem kell oda bemennem. Nem kell oda bemennem. Jó. Jó van, járkáló Kati, akkor ne menjél oda be. Akkor tagadd meg a neved. Szóval, beszélgessünk vele. Megint én vagyok. Na hát... Hallod, rajta kívül senki nincs ebben a hotelben. A kisrác, aki az előbb itt volt, Hansról beszélt. Ki az a Hans? Momo Hans Vorarlbergről beszélt, Anna öcséről. De ő már rég meghalt, senki sem találkozott vele. Aha. A kisrác, aki az előbb itt volt, Hansról beszélt. Ki az a Hans? Jaj, szó közül. Momo... Szeretné... Persze. Megint én vagyok. Miss Walker. Aha. Jó, ezt kell lehet amúgy tovább lépni. Ki volt az a fiú, aki az előbb itt rajzolt? A fia? Az ég szerelmére, dehogy még az kéne. Bár nem rossz fiú, nem. Momo egy kis egyszerű. Ennyi az egész. Mi köze van Anna Vorarlberghez? Leginkább a falu bolondja, és Anna a szárnyai alá vette. Biztos az öccsére emlékeztette. Azt akarja mondani, hogy Anna Vorarlberg egy kissé lassú volt? Dehogy is, nem. Egyszerűen magának való ember volt. Ehe. Imádom ezeket a kis robotokat. Úgy tűnik több tucat van belőlük Valadi lényben. Vigyázzon, mit mond. A Vorarlberg automaták nem robotok. Ha azt akarja, hogy szeressék, ne ejtse ki a robot szót. Meglincselnek. Okay. Mi a különbség a robot és az automata között? Hát, igazából senki sem tudja. Oké. Okay. Személyesen ismerte Anna Vorarlberget? Persze, vagyis nem igazán. Remek asszony volt, nagyon szerettük. Nyugodjék békében. Hát jó. Szeretném látni a szobát. Jó. Persze, miért ne? Ne. Igen, egy fogaskerék, két fogaskerék. És ha jól emlék, akkor az asztalon van egy fogaskerekes ábra. Igen. Jó, akkor azt lehet, hogy nem ide kell használni. Akkor nézzünk szét szerintem. Hát túl sokat nem tudunk már beszélgetni. Még mindig nagyon esik. Megvárom, míg eláll a vihar, aztán indulok. Esernyőről nem hallottál? Jó, de hát várjatok már. Fox. Hogy tudom megnézni? Na végre. 12-4-5-8-9-2. Megpróbáljuk ezt felhívni. 12-4-5-8-9-2. Tudjátok, mint hogy azt felírom magamnak. Hello! Majd beírom chatbe. 12-4-58-902. Mire nem jó a chat? Ugye?
miben segíthetek? Kapcsolja kérem Mr. Marsont. Kate Walker vagyok. Tartsa kérem. Ó, Lifi, akkor jobbulást. Hello, Kate. Hogy áll az ügy? Most értem veled Elaine-be, és akadt egy kis probléma, Mr. Marson. Köszi. Neked meg jó utat hova. Meg jobbulást. Meghalt. Sajnálatos. De felkészültünk erre a sajnálatos eseményre is, és tudjuk, hogy nincs örökös. Igen, igaz, de... Akkor mi a probléma, Kate? Keresse meg a közjegyzőt. Átküldöm a címét és egy rövid cégismertetőt. Nagyon jó, Mr. Marson. Rendben, de most mennem kell, Kate. Értesítsen, jó? Én csak... Nem lesz egyszerű. Akkor mit küldött? Küldetés. Jó, akkor beszélünk a küldetésről. Nem, oda! Lefele! Micsoda izgalmak ebben a játékban, kérem szépen. Nem oda akart menni, ahova én gondoltam. Megint én vagyok. Miss Walker? Nem jött fax a nevemre? Lehet, mintha hallottam volna, hogy szól a telefon. Megtenné, hogy megnézi? Persze, asszonyom, már is. Nagyon köszönöm. Szerintem, kedves Mr. Alfolter, mint tudja, a csillagközi játékjárása borral be a manufaktúra morálati tárgyalásának lebenítése feladatonképpen. Szomorúan értesültünk, hogy Vorarlberg asszonynak a gyár menedzserének és tulajdonosának a közelmúlbeli haláláról, akivel már korábban elkezdtünk tárgyalni a részletekről. Biztosak vagyunk benne, hogy Vorarlberg asszony a halála előtt hagyott önnek utasításokat az adásvétel akadálytalan menete érdekében. Emlékeztetnénk önt a jelentős gazdasági fellendülésre, amit az amerikai cég jelenléte okozna a régiójában. Ezekből kifolyólag biztos vagyok benne, hogy két Walkert, a képviselőnket melegfogadtatásban fogják részesíteni. Köszönöm. Szolgálatára. Megyek, megnézem veled Elaine-t. Viszlát. Ahogy óhajtja, kisasszony. Mikor először játszottam ezzel a játékon, mondom, itt órákat töltöttem el ezen a területen, míg rájöttem, hogy amúgy baszki fel kéne hívni, nem? És csodák csodájára, most már elállt az eső. Ezt annyira imádom ezekben a játékban, hogy teljesen ilyen... és lehet futni egyébként, valóban. Duplán kattintasz, akkor lehet futni. A bírom ezekben a játékokban, hogy ilyen teljesen logikátlan, összefüggéstelen események váltanak ki valamilyen hatást, tehát hogy nyilván nem lehettem ki, hiszen fel kellett hívnom, tehát... Ugye? Úgyhogy az eső az addig esett, ami fel nem hívta. Nem kell oda bemennem. Nem kell oda bemennem, hát jó. Akkor ne menjél be oda. Jó napot! Nyitva vannak? Vehetnék valami péksüteményt? Nem, attól tartok nem. Zárva vagyunk. Várhatok egy kicsit? Várhat. Te egész nap zárva leszünk. Ma gyásznap van. Elnézést. Fogadja részvétem. Semmi baj. Madame Vorarlberg halála miatt minden bolt zárva van. Felsőbb utasítás. Próbálja meg holnap. Hát sajnos holnap akkor már nem... Akkor meditálunk gyorsan egyet is. Ja, ez nem a Witcher. Hát igen. Na? Nem kell oda bemennie. Azt a mindenit. Hogy sejtettem, hogy nem kell... Szerintem ide kell majd bemennie. Várjál, van valami. Gyászoljuk a hönszerzett tulajdonost. Igen. Hát ők még nem jutottak el arra a szintre, hogy ilyen cikkeknél nem raknak be hirdetést, de hát...
Az micsoda ott? Nem kell oda bemennem. Azt mondja, nem kell oda bemennie. Ez beragadt. Ó, arra kell neki adnom a izőt. Igen. Ne menjél más! Miért mész el onnan? Miért? Várunk? Várunk, azt mondja, hogy... Nem fogsz ott kell neki odaadnom? Nem, megfog. Ha működik, azt hiszem hiányzik még valami. Igen, így. És akkor ez, elolvassa. És akkor így fog beengedni minket. Kellett. Mert ez nyomja az approve-ot. Azt nem tudom, hogy erre kell el. De nem. Valamit ide kell tenni majd. Erre, ez még szerintem még megvan. Nagyjából eljutottam ugye a játéknak a... Nem tudom, hát több mint a feléig szerintem. Ja, hát menjünk be. Beszéljünk a közjelzőben. Miss Walker, gondolom. Jól utazott? Minden simán ment, köszönöm. Kérem, foglaljon helyet, Miss Walker. És ha nem, és ha állni szeretnék, akkor mi van? Gondolom, hallott már róla, hogy miért jöttem. Persze, már vártam magára. Persze, már vártam magára. Miss Walker, attól tartok, hogy a Vorarlberg gyár megvásárlása nem lesz olyan könnyű, mint ahogy gondoltuk. Hogy? Mindent megbeszéltünk. Megszereztük Anna Vorarlberg engedélyét, és ezen a halála sem változtathat. 2 nap múlva New Yorkban kell lennem, Mr. Alfotel. Én és a megbízom türelmetlenül várjuk, hogy az üzletet megkössük. Értem. Nagyon is értem, Miss Walker. Csak hogy van egy... egy örökös, Miss Walker. Elnézést, egy örökös? Tudomásom szerint Madame Vorarlberg sohasem ment férjhez, és legutóbbi beszélgetősünkkor sem említette ezt az apróságot. Miss Walker, kérem, higgy el, én jobban meglepődtem, mint ön. Anna Vorarlberg 2 nappal a halála előtt küldött egy levelet. Miss Walker, ha korábban tudom, biztosan értesítettem volna. Kötelességem szerint fel kell olvasnom a levelet. Már nagyon öreg vagyok. Úgy tűnik, az életedőm gyorsabban hagy el, mint ahogy azt gondoltam, ezért félek, hogy már nem leszek ezen a világon, mikor szeretett gyárom gazdát cserél. Ezért tudtára kell hoznom, hogy fivérem, Hans, még életben van. Nem csodálnám, ha hihetetlenül fogadná a hírt, de ez az igazság. Annak ellenére, hogy akkoriban nagyon kicsi volt még, bizonyára emlékszik a halálára és a temetésére is. A gonosz cselt apánk találta ki. Számára elfogadhatatlan volt, hogy fivérem el akarja hagyni Valadilént, és ezzel a családi vállalkozásból is kilép. Mikor Hans elment, apánk számára meghalt, és azt akarta, hogy más is így gondolja. Engem is megesketett, hogy megőrzöm a szörnyű titkot, de ismétlem, Hans él. Ezért, ha meghalok, ő lesz a gyár egyetlen, jogos és teljhatalmú örököse. Rendben, értem. Ha Hans Vorarlberg életben van, vele kell aláíratnom a szerződést.
Gondolom, ön már kapcsolatba lépett vele. Hol érhetem el? A levél a továbbiakban arról tájékoztat, hogy Hans Vorarlberg valahol Szibériában van. Magánál hagyom a dokumentumot. Tanulmányozza nyugodtan. Szibéria. Igen. Írástól való fóbia. Micsoda? Volt egy balesetem, ami kiváltotta az írástól való fóbiáját. Dél-Szibériából kapta az utolsó levelet. Anna Vorarlberg, nem szolgálhat további információval? Sajnos nem, Miss Walker. Amit tudtam, elmondtam. A helyzet a törvény szempontjából is egyértelmű. Ha meg akarja kötni az üzletet, meg kell találni a Hans Vorarlberget. Az biztos, hogy a városi temetőben valaki más fekszik, miközben Szibériában egy másik szellem kísért. Úgy tűnik, nem sokat tehet. Higgy el, Miss Walker, nagyon sajnálom ezt a kellemetlen fordulatot. Igazán. Remek. És most mi legyen? Talán hello, a Vorarlberg gyár archívumából többet is megtudhat. A kulcsot az előszobában találja. Az én feladatom a levél felolvasásával véget is ért. És ha most megbocsált, visszavonulok. Az egészségem már nem a régi. És az orvos eltűnt. Ő elvégezte a dolgát. Mi már menjünk Szibériába. Miss Walker, ha elmegy, zárja be az ajtót. Viszlát, uram. Ő elvégezte a dolgát. Nem tudom, hogy miért volt más betűtípus a levélben. Hát gondolom, így sikerült. A magyarítóknak. A magyarítást készítőknek. Van a level a jegyzőnek, valadjelenni közlöny. Fox egy fa, jó. Hát ugye ezek még ugyanilyen nagyon nem kellenek. Jó. Akkor menjünk innen ki. Telefonáljunk egyet? Nézzük meg. Jó, hogyha... Ön a Marson & Lormont társaságot hívta. Sajnos minden vonalunk foglalt. Kérem, próbálja meg később. Nézzünk szét akkor itt a városkában, vagy hát faluban pontosabban. Azért annó, mondjuk most is elég szép a látványvilága, mondjuk 800x600 mondjuk nem egy hatalmas felbontás, de azért az annó is szépen nézett ki, és ez most is jól néz ki. Mi a helyzet ebben a nagyvárosban? Hát az a nagy helyzet ebben a nagyvárosban, hogy dolgozunk. Azt ennyi. Karantén van, mármint ugye hát ez a kijárási korlátozásosság. Ma úgy jártam. Oda... Veszek valami reggelit. Magamnak. Lemegyek boltba. Tudjátok mikor mentem boltba 9 órakor? Hogy fordulhattam vissza. 9-kor a boltból, vagyis hát a bolt elől pontosabban. Rájöttem, hogy ja, hoppá. Ez valami shortcut lesz itt amúgy szerintem, csak nem nyílik. Na igen, egy kicsit megrángatta. Igen, ezt én még nem játszottam végig a Szibériát. Ilyen 80-90%-ig eljutottam, vagy hát ugye 78-on valami ilyesmi, tehát tényleg ilyen utolsó néhány százalék hiányzott volna hozzá. De mivel már rögtön a legelső végigjátszásnál is ugye tényleg ilyen a hotelben órákat eltöltöttem, mert nem tudtam, hogy merre kell tovább, tehát mire iráig eljutottam, nem tudom, néhány napot már játszottam vele. Nem értettem, hogy mit kell csinálni.
azért most ahhoz képest gyorsabban haladok egy picikét. Jó, de hát mikor ez megjelent 2002-ben, hát hol voltam én még 14 éves, tehát angol szókincsem, az maradjunk annyiban, hogy... Haló? Két. Dan, örülök, hogy hallak. Nem volt a helyzet magas lefelé, és akkor még nem volt megjelentés hozzá. Nem, hosszú majd, és fárasztó. Vagy a felirat nem volt hozzá, mert az nem magyar szinkron sütött. Főleg, ha... Minden terv szerint ment? Igen, vagyis nem igazán, nem egészen erre számítottam. Azt hittem, másképp alakul. Igaz, hogy dolgozunk egy ügyön, de holnap ebéd időben szabaddá teszem magam, és kimegyek érted a reptére. Remélem nem késik a párizsi gép. Találkozunk Gozbernél 8-kor. Remélem lesz időd egy kicsit kifújni magad. De nem hiszem, hogy a holnapi Goldbergs menni fog. Ne aggódj, két csodás leszel, mint mindig, de mindig gyönyörű vagy. Dan, még itt kell maradnom egy kicsit. Akadt egy-két bonidalom, érted? Két, kedvesem, miről beszélsz? Ez csak egy vacak játékgyár. Nem úgy alakul az üzlet, ahogy vártam. Maradnom kell még, ugye? Ugye nem haragszol? De két, ezt nem teheted. Itt a Goldberg szerződés, több millió dollár a tét. Tudom, és sajnálom, de miattam ne aggódj, amint lehet megyek. Megígérem. Most mennem kell, hamarosan hívlak. Szeretlek. Igen, kemény ez a szinkron. Nem annyira rossz, de jónak se annyira nagyon mondanám. Tehát a kiválótól messze van. Jó, de hát... Mindegy, tehát az vesse rájuk az első követ, aki... Lehet vele beszélni a papcival. Jó reggelt! Jó reggelt! Mi kellemes, hogy egy ilyen csodás ifjú hölgyet üdvözölhetünk az Ódon utcákon. Kérem, üljön ide mellém, és élvezzük együtt a friss levegőt. Nagyszerű lenne, de sajnos nincs sok időm. Talán majd máskor. Remélem, kisasszony. Emlékszem, hogy ezek az utcák valaha pezsegtek az élettől. Akkoriban minden sarkon kellemes emberekkel lehetett találkozni. Ma már szeretett veledi lényünk nem olyan, mint régen. Úgy tűnik, kissé megváltoztak itt a dolgok. Minden fiatal elhagyta a völgyet. Végül is joguk van hozzá, nem? Egy szavam sem lehet. Lépést kell tartani az idővel, ugye? Márpedig a Vorarlberg gyár már nem nyújt munkát. A világtól elzárva élni túl nagy teher lenne. Higgyen nekem, kisasszony. De hisz ez olyan aranyos kis falu. Lehet, de nem nekünk. Remélem, hogy élvezi, amit még adni tudunk. Kellemes napot! Ó, igen, itt van a temető. Vagy micsoda ravatolozó, vagy valami ilyesmi. Halló? Két, mi újság? Van egy kis gond, Mr. Marson. Milyen gond? Ugyan már két, ne beszéljen mellé. Lehet, hogy van egy örökös. Mi? Anna Vorarlberg öccse, Hans. Noni? Úgy tűnik, még él. A beleegyezése nélkül nem vehetjük meg a gyárat. Micsoda? És honnan bukkant fel a titokzatos örökös? Sőt, hol van? Mit mondott a közjegyző? Semmit. Vagyis semmi mást. Tudja, uram, furcsa egy város ez, és az emberek is különösek. Azt hiszem, nyomoznom kell egy kicsit. Hallgasson rám, két. A csillagközi játékgyár az egyik legnagyobb ügyfelünk, ezért nem érdekel, hogy milyen furcsa az a város. A lényeg, hogy addig ne jöjjön vissza New Yorkba, amíg meg nem kötötte az üzletet. Rajta! Igen, Mr. Marson. Számíthat rám. Fenébe! Fenébe! A manóba! Na, nézzünk szét erre. Hát ez valami kripta lesz itt, több mint valószínű. Nem tudok arra menni. Mhm.
És miért nem tudsz arra menni két? Balfaszkodunk? Nem? Azért, mert még nem oldottam meg valami puzzle-t. Nem tudom, ide miért lehetett bejönni, mert alapvetően itt nem látok semmiöt, amit meg kéne vizsgálni, vagy valami. Oké. Igen, a lift. Szerintem nem működik. Mi az, hogy nem működik? Mi vagy te? Aha. Hát igen. Mondom, hogy a kéne ez. Én nem megy azok alapból. Aha. Alapból? Nem megy ez, mint az ágyba kakálás. Nem működik. Na ugye, hogy működik. Csak akarni szerintem kell. Szerintem nem működik. Két drágám, ne csináld már ezt. Ja, mert nem húztam meg a kart, mi? Bocs már. Rúgannó, mire erre is rájöttem. Bár őszintén szóval én nagyon élveztem a mászkálást a játékban, tehát annyira szép volt a grafika, mert mondjuk még most sem annyira csúnya. Csak egy kicsit koportos már azért nyilván. Nem, ez majd valami lyukkártya fog kelleni, amit majd valahonnan majd meg fogunk szerezni. Ó, szia Valiard! Nem tudom, hogy ott... De hátulra lehet-e menni, vagy érdemes menni, de ugye kiderül. Bizony, hogy lehet jönni. Na csak az a kérdés, hogy érdemes-e jönni ide. Bejutottunk. Hát, hogy bejövünk itt random egy izébe. Templomba azt kifosztjuk. Oh, itt a lyukkártya. Nagyon jó. Még egy lyukkártya. Igen. Még egy lyukkártya. Hát ott hülye amerikai fogja magát, bazd meg, azt hiszi, hogy övé a világ. Mindenhova megy. Ez beragadt. Beragadt. Ez beragadt.
Na hát, Kati, bazd meg. Azt a mindenit. Ez a valóban, lehet, hogy még valamit csinálni kell. Hát vagy nem. Nem tudom. Lehet, hogy csak később fogunk tudni visszajönni, de megnézzük, hogy melyik lyukkártya mit csinál, illetve mire való egyáltalán. Piros lyukkártya, kék lyukkártya, lila lyukkártya, zöld lyukkártya. Nagyon jó. Valahol biztos, hogy volt valami jelzés, amit elrejtettek a készítők. Ami alapján én meg tudnám mondani, hogy éppen melyik lyukkártyát kéne ide berakni, de lehet, hogy itt... Azért a zöldet raktam be. Mert hogy zöld volt a madárka, és mi van, hogyha a pirosat rakom be? De ez szerintem nem csinál semmit azon kívül, hogy harangoztak neki. Hát az ilyen karácsonyi dalocska. De nem tudom, hogy nem hiszem, hogy ezt el lehetne harangozni. Ez esküvői dal volt. Úgy már zene szól meg minden. És felkelnek a holtak. Hát végül végig. Próbálgattam az összeset, de hát... Aha... Már nincs szükségem ezekre a lyukkártyákra. Honnan tudod? Mi van, hogyha Dél-Szibériába elmegyünk, és ott is ugyanúgy lyukkártyázni kellett volna? De amúgy most komolyan... Miből állapította meg, hogy erre már neki nincsen szüksége? Tehát honnan tudja? Amúgy igen. Azt kéne, hogyha nincsen rá szükségem, akkor vissza kéne vinni a komódba. De hát... Hát ez az. Érted, hülye amerikai lejön ide, bazd meg, vidékre, azt egyből lopkör, bazd meg. Karen Walker, ez nem két Walker. Hát most jelen a pillanatban nincsen nálam semmi. Úgyhogy akkor valószínűleg nem innen fogunk megszerezni, hanem több mint valószínű, hogy arról az egyetlen helyről, ahol még nem voltam. Ugye most nem például nincsen nálam tárgy, amit tudnék használni, tehát következtetésképpen olyan helyre kell mennem, ahol még nem voltam. És az pedig a gyár. Ez egyébként nagyon jó, meg tényleg a látványvilág is. Ez 2002-ben az úgy nézett ki, hogy lehidaltam kb. Örültem, hogy a kis Pentium 1-es gépemen el tudok futni. Van egy-két perce is leül mellém, mesélhetnék ezt a... Sajnálom. Jó, akkor ő ennyi volt. Igen, itt még ilyen furcsaságok vannak, vagy hát ilyen nem furcsaságok, csak ugye már elkényeztetnek ugye az újabb játékok, hogy ugye lehet egy karakterrel többször beszélgetni, meg mit tudom én, hát ezért itt még nincsenek ilyen dolgok benne. Jaj, kikattintottam, bocsánat.
A micsoda? A ray tracing. Ha működik, azt hiszem, hiányzik még valami. Igen. Ja, ray tracing, ja. Ilyen. Adjuk oda neki a foxot, nem. Hát nem tudom. A Cyberpunkra eléggé, Cyberpunkot azt így eléggé várjuk, de nem tudom, hogy fogunk-e vele tudni játszani időhiány miatt elsősorban. Azt mondtam múltkori streamben is, hogy nem is anyagi okok miatt nem fogjuk valószínűleg megvenni, hanem hogy nem lesz rá idő. Tehát nekem ott a Witcher 3, neki ott az AC Origins, mind a kettő eléggé időtrabló játék. Úgyhogy nem hiszem, hogy... Megint én vagyok. Miss Walker? Meg kell hosszabbítanom a szobafoglalást. Maradjon csak, amíg Demon akar, Souls, nem gond. Csinál. Örülünk, hogy van egy kis élet a szállunkban. Hány napot szeretne maradni még? Nem is tudom, az én leszek nem majd a Demon Souls, ez egyértelmű. Annyira váratlanul ért, hogy az élőről kiderül, hogy halott, a halottról pedig, hogy él. Valóban különös szituáció. Volt egy rokonom, aki egy brémai szállóban lakott, és képzelje, szellemekkel találkozott, akik nem akarták elhagyni a szobáját. Végül a padlásszobát kellett kiadni neki. Úgy tűnik, az én kísértetem Szibériában lakik. Hát ez igazán különös. Kérem, maradjon, amíg csak akar. Bárcsak lenne egy kívánságom. Azt csugalták, hogy Hans Vorarlberg még él. Mit gondol? Lehetetlen. A fiatal Vorarlberg 18 éves korában balesetben halt meg. Tehát ez... Az egész falut megrázta a hír. Emlékszem, anyám részletesen elmesélte, de menjen ki a temetőbe, ha nem hisz nekem. Ki volt ez a fiú, aki ez... Dehogy is, nem. Megyek, meg... Ahogy... Ja, igen, amúgy jobb klikkel is át lehet ugrani. Jó, megy ez. Előbb-utóbb csak beleszokok itt a játékba. Nem, nagyon nem találták el. Nem, az övé nagyon fiatalos. Eredetében egy picit ilyen rekettesebb, öregesebb hangja van. Nyilván érződik rajta, hogy hát nem mai csirke. Jaj, ne. Várjál. Hívjuk fel. Hova mentettem én? Azt el, itt van. Nem fejből tudom, csak leírtam a chatbe. Jó, akkor ezzel nem jutunk tovább. Tehát, be kéne jutni a gyárba. Egyébként, igen, az a helyzet, hogy én sem merek most így rámondani semmi rosszat, mert nyilván nem hivatalos szinkronnal van dolgunk, hanem ugye egy ilyen rajongói hobbi projekt, mondjuk így. Ahhoz képest olyan szinkron színészeket sikerült leszerződtetni, vagy beállítani mögé, hogy így nézel. Nyilván ők nem szerepelnek sokat, tehát ők ilyen kisebb szerepeket kaptak, de azért úgy ott vannak. És hát azért ezt össze kellett hozni, ezt le kellett menedzselni, azért ez nem kis teljesítmény, maradjunk ennyiben. Úgyhogy... Igen, egy-két hangsúlybeli probléma van, talán nem élték magukat bele annyira a szerepbe, meg ilyenek, de... Nem kéne zavar... De figyelj, aki nem értette annó a játékot,
annak óriási segítség volt a magyar felirat, a magyar szinkron az mecskei ráadás, tehát ilyen voltam én, tehát én nekem annó, ez mondom, tehát én órák, nem is tudom, hogy hetekig amúgy csak itt ebben a kis, vagy egy hétig legalább ebben a kis városkában voltam itt el, mert hogy nem. Nem tudtam, hogy merre felé kell tovább menni, vagy mit kell csinálni. Mondjuk most is el vagyok egy picit akadva, de már mindjárt kitalálom, hogy merre kell tovább menni. Kb. Egy játéknyi még hátra van nekem a dashboard, eléggé szóval lista elejére ugrik, nekem nagyon hangulatos. Hú, egyébként én mostanában gondolkodtam, hogy egy picit lehet, hogy át lesz értékelve nálam a Soulsborne lista. Lehet, hogy a Bloodborne fog előre ugrani. Mostanában elkezdtem hallgatni az OST-ket megint, ugye a boss zenéket. Ludwignak a zenéje az olyan szinten több rétegű, és úristen, tehát hogy egy játék, ami nem elég, hogy harcrendszerben amúgy baromi jó, hanem még level designban is amúgy elég fasza, mert a DS3 hozzá nulla, tehát lófasz. Mert annyira lineáris a DS3, hogy az hihetetlen. És akkor még a zenével rátesznek a lore, ami még mögötte van, meg minden, és így... eléggé felugrott az első helyre most nálam, úgyhogy most úgy néz ki, hogy Bloodborne, Sekiro és DS3. És utána DS2, DS1. DS2 csak a DLC-k miatt. Beelőzte nálam a DS1-et. Szóval... ilyen. Mondjuk PS-re nehezebb egyébként. A Horizonhoz amúgy az... Horizonhoz azt én sem bántam volna. Nagyon... hard RPG ahhoz, meg rengeteg szöveg és dialógus van ahhoz képest, hogy... hát ahhoz, hogy még egy alapangol tudással is azért megérsz, nem tudsz annyit foglalkozni vele, hogy nem tudsz annyit megérteni, tehát hogy a felét így is úgy is átugrod. Amúgy nekem a DS2 jobban, így összességében amúgy jobban tetszett, mint a Dark Souls Remastered. De nem tudom. A fene se tudja. Mondjuk, hogy melyiket játszanám szívesebben NG+-ban, egyértelműen a DS1. A DS2-ben biztosan nem kezdenék bele. Ez olyan hosszú az a játék, hogy az a kegyetlen. Tehát én azt nem is tudom, hogy ezt hogy gondolták komolyan. De mindegy, ez most ilyen Soulsborne szopás, amúgy alapvetően, vagy hogy mondja, nem biztos, hogy mindenki kíváncsi erre, hogy mennyire nedvesedünk itt a Souls játékokra. Ezt ki tudom minden? Nem. Ez beragadt. Az beragadt. Az igen. Kati, bázz meg. Az beragadt. Tehát itt már ugye voltam, itt elvileg felvettem mindent, amit kellene. Akkor... egyébként figyelj, szinte nem lehetem, hogy ezt mondani, mert még a Melancs TV még nem volt Souls game, tehát én még nem játszottam. Harmadik fiókban, megnézzük. Szerintem itt innen kimaxoltam, tehát innen kellett a lyukkártyát amúgy összeszedni. De nem úgy tűnik. 1, 2, 3. Igen, tehát hogy igazából itt így ennyi keresztnél. Hát én már végigjátszottam DS1, 2, 3, Bloodborne. Mondjuk egy Bloodborne NG+-ra egyébként most így nagyon jó, itt még nem volt. Igen. A Bloodborne NG+-ra most nagyon kapható lennék, úgyhogy majd lehet.
Lehet, hogy lesz valami. Zárva van. És hogy miért van zárva? Ácsi, hello. El ne menjünk még ki. Az baj, hogy nekem egyébként közben a kurzor takarja a játékbeli kurzort, és néha, amikor átvált ugye nagyítóra, én azt nem látom. Ja, igen, igen. Az lehet, hogy az volt. Hát be kéne jutni valahogy a gyárba, plusz ki kéne nyitni a sírboltot. Momó hova futott amúgy, mert hogy... itt nincsen semmi. Egyelőre. Aztán ki tudja. Lehet, hogy kukázni kell. Nem. Amúgy. De erre nincsen semmi. Nem. Pedig Judas Gandir. Hoppa, itt volt valami. Vagy nem. Amit viszont láttam, Pistinek a végigjátszását nézegettem. Hát szerintem most se lesz befejezve, mindenféle rossz indulat nélkül mondom. Flame Lurker azzal a izével, build-el... Nem kell oda bemennem. Nem kell oda bemennem. Jó van, Kéti, akkor nem menjünk be oda. Akkor hova kell menni? Te is katona build-el játszol? Hű, de nem ugyanazzal, mint Pisti. Nem kell oda bemennem. Igen, ott valami... Nem, néztem... Nem megy. Nem... Zárva vagyunk, próbálja meg holnap. Nem hiszem, hogy... Hát itt olvastam azért kommenteket, savazzák Pistit, de... Van az a elrontott build, amikor bármit csinálsz, és lehetsz bármilyen jó játékos, vagy rossz játékos, az nem fog már jó lenni, tehát ez akkor is rossz lett. Ide mit kell majd tennem? De szerintem ezt még most nem, ez az approved, ez nem oda, nem azt kell szerintem. Még a faxokat biztos, hogy nem kell validálni, mármint így approve-olni, meg mit tudom én. Szerintem. Jaj. Hát igen, az... Ó, és akkor még ebben még rakni kell, tehát innen alapvetően két dolog is hiányzik.
Jó. Nem volt semmi. Azért nézzük ki néha oldalra, mert ott jobban lát. Hoppa! Hoppa! Van valami. Nézd meg, fogja. Szigyára ki. Ott nincs. Na ez a... összecsukható kulcs. Na hát ez vezet mindkettő gyárba szerintem, hogy gyorsan legyenem. A Demon Souls. Ez a Demon Souls végigjátszás a Pistinek. Szerintem... szerintem ott valamit ott nagyon félre ment azzal a build-el. Alapból egy nehezebb build amúgy szerintem, amit ő nyom. Az új remastered, igen. Erre nyilván rátett egy csomó minden. Hova kell ezt bedúlni? Oda. Ja, meg kell húzni a kart. Úgyhogy... igen, én annyit néztem a Demon's Souls-ból most legutóbb, amit így láttam. Na, melyik gémet várod? Amúgy tényleg, hogy... ha már így feltetted a kérdést... nyilván... akkor vissza is jár. Mondom, alapvetően most nálunk úgy nem... nem nagyon van most olyan nagy hype, úgymond. Talán a Cyberpunk tényleg ez nyilván. De... Vigor PS4-re. Azt nem is ismerem. Ez milyen játék? Húha. Itt aztán lehet menni ezer felé. Nem nekem való. Húha, az valami horror lesz akkor. Kell majd egy kulcs megint. Hát gondolom ez szerintem most... nem működik. Az ugye nem működik. Hát... miből állapítottad ezt meg? Most árul már el nekem. Erőáttétel megtörtént, úgy látom. Igen, tehát ugye vízhajtásos a gyár. Ha jól értem. A Tsushima egyébként az jó kis open world játék lett. Nagyon jó cucc, igen. Azt ugye kiplatináztam. Nem nehéz amúgy kiplatinázni, meg tényleg talán annyi hátránya van csak, hogy tehát gondolkodtam sokat amúgy. Főleg most, hogy játszom ugye a Witcher 3-ot. A Witcher 3 az kibaszott grandiózus, tehát az egy óriási játék. Viszont pont a hossza az, ami annyira nem tetszik, megmondom őszintén. Tehát a Tsushima az egy jóval befogadhatóbb játék. Nem a fél életedet kell beleölni, hanem tényleg nagyon, ugye 40 óra nagyjából az egész. Mellékületésekkel meg mindennel kiplatinázni a játékot. Tehát nem egy nagyon hosszú játék, viszont tartalmas. Tehát alapvetően nem tud unalmas lenni, szerintem.
Úgyhogy igen, lehet, hogy Witcher-nek a történetet is el lehetett volna, mert hát nem tudom. Az a baj, hogy a Witcher alapvetően egy jóval több rétegű történetet ad, sokkal több mindent akar elmondani, mint a Tsushima. De jó játék a Tsushima, nekem tetszik. Ha? Nagyon hangulatos, gyönyörű. Tehát, fú. Én fotomódot nem nagyon használtam, az tény. Talán egy-kettő ilyen... képet lőttem. De azok nagyon jól néznek ki. Egyetlen egy hátránya van szerintem, amit már mondtam akkor is a streamben, hogy az valahogy érződik, hogy olyan, mintha a készítők nem készültek volna fel teljesen arra, hogy valaki minden mellé küldetést meg akar csinálni a játék vége előtt, amit a fő sztori szál mellett, vagy előtt, illetve nem készültek fel arra, hogy valószínűleg lesz olyan őrült, aki az összes collection-es cuccot előtte be akarja szerezni, és akkor megkapja az összes fejlesztést, meg mindent. Mert bizony, hogy az utolsó néhány főküldetésre már nem nagyon volt mit fejleszteni, tehát már nem növek, olyan, mint hogy nem kaptál XP-t, nem volt jutalom. Hát még egy szint azért mondjuk úgy elfért volna, maradjunk annyiban, tehát így... ezt meg kell nézni. Kedves Hans, egy kézzel van írva. Tudom, hogy utálod írott üzeneteket. Nincs időbb hanghangját küldeni, de gondolom lesz valaki a környezetedben olyan kedves, hogy felolvassa neked. Megkaptam a tervrajzaidat, meg kell mondanom, hihetetlen talán az eddigi legnagyobb művel. Úgy tűnik az idő nem fogott a zsenialitásodon. Ellenkezőleg annyira büszke vagyok rád, édesöcsém, néha belegondolni is nehéz, hogy egy évszázad telt el, amióta utoljára láttalak, mintha csak tegnap költöztél volna el. Azonnal belekezdtünk a gyártásba, követve az utasításaidat, a mozdony egy hét alatt elkészült, bár láthatnád, de fogod is látni, ahogy megígértem, csodás, szinte várja az első útját, már csak Oscart kell megépíteni, remélem hamar kész leszek vele. Kész leszek, de elhírtad, hogy nagyon bonyolult a szerkezete. Hát igen. Javíts ki, ha tévedek, de megértem, miért kijönod. Hozzam el neked azt az átkozott őskori babát. Kíváncsi vagyok, hogy vajon még mindig a barlangban van-e, és ha igen, milyen állapotban. De hát mit számít 60 év, pláne úgy, hogy az adott tárgy alapból több száz éves. Meg fogom találni, Hans, ezt megígéretem, csúnyán meg vagyok fázva, ami egy kicsit hátráltat. Pár nap és jobban leszek, lassan eladom a gyárat, az ügyész New Yorkból meg fog látogatni, hogy elkészítsük a papírokat. Azután, amint ezzel végzek, én így befejezve. Szóval kaptunk egy hanghengert, tartozásra befizetve. Az melyik játék szíre? Amelyik az én kedvencem? Ha nem Tsushima.
Mi Bloodborne? A kedvenc? Istenem, számlák, számlák és számlák. Nem tudtam, hogy ilyen rossz helyzetben van a gyár. Ez a két év nagyon nehéz lehetett Anna Vorarlbergnek. Jó, hát innen úgy látom, hogy nem nagyon tudunk felszedni semmit. Bár mondjuk, amely ez gyanús nekem, mert valami hasonló van a... igen. Hasonló van ugye a közjegyzőnek a irodájában is. Jó, tehát innen felszedtünk egy hanghengert. Azt majd gondolom le kell tudni játszani, de mondjuk nem tudom. Ez miért nem játssza le? Lehet, hogy nem jó van nála. Ja. Értem. Tehát ez egy zene volt, de akkor valószínűleg majd lesz olyan, ami hang lesz. Tehát így rendes hanginformáció. Mondjuk maga a zene is egy hanginformáció, de hogy így szóbeszéd. Nem így szóban elhangzott. Lehetitek. Na, itt mi van? Ó, baszke. Tudom, júj. Jaj, meg kell csinálni a lábat. Júj, na ez egy... Csak ahhoz még beszélni kell Oscarral. Erre emlékszem. Ezzel is rengeteget szívtam annó. Vele, hát gondolom erre. Itt még, azért vannak még helyek. Aha. Na? Igen, tessék. Két, mi történt veled, kedvesem? Órák óta próbálok elérni. Európában vagyok, anya. Munka. Európában mi? Nincsen térerő. Európában? Nekem is szép emlékeim vannak Európáról. Apáddal is kapcsolatosak. De elég. Inkább te mesélj. Hol vagy? Párizs? London? Velence? Valedilén. Igen, tudom, nem éppen központi hely. De mit csinálsz te ott? Ha, de tudod, mit csinálsz te ott? Utána kell járni egy régi családi vállalkozásnak, és van egy probléma. Ez a gyönyörű hülye helyben, picsa. De mit csinálsz te ott? Most nem mondhatok többet. Tudom, az anyád nem elég okos, hogy megértse az ilyesmit. Néha az apádat is meglátogathatnád. Aki anya. Európában van, vagy mi van? Két, nem találod ki, hogy kit láttam tegnap? Anya, nincs sok időm. Franket! Anya, kérlek, mennem kell. Frank! Frank Malkovichot, az orosz opera énekes. Talán te nem emlékszel rá, akkoriban nagy sztár volt. Figyelj, anyu, erre tényleg nincs időm. Visszahívlak. Most is ugyanolyan vonzó, mint régen. Együtt... Anya, tényleg mennem kell. Visszahívlak, megígérem. Szeretlek. Két! Két! Hát ő majd valamit megfog, csak... Gyere vissza! Hoppá, hogy elteleportált két? Aha, aha. Oda fogjuk betenni. Nagyon kicsi a fordulókör. Oké. Okay. Na hát... Jó. Most szerintem itt fogjuk megtalálni Oscart.
Tudtam. A szürke orszony járjon rajta. Jami. Tényleg, nagyon köszönöm. Nagyon zavarban vagyok, hogy így kell látnod. Nem vagyok éppen teljes. Amint látod, itt senkinek sincs rá ideje, hogy az utolsó simításokat elvégezze. Őszintén, micsoda idő. Tényleg leáldozott a gondos kézműves munka ideje. Hát igen, lehet. Micsoda kivel idő. Van szerencsém beszélni? Kérem, azonosítsa magát, szépen, artikulálva. A nevem Kate. Kate Walker. My name is Bond. Engedje meg, hogy bemutatkozzam. Az XZ2000-es modell vagyok, de csak Oscarnak szólítanak. Én képviselem a gyár legmagasabb technológiáját. Mozdonyvezetésre terveztek. Koszos, de annál fontosabb feladat. De ha teljesen elkészültél, tud segíteni, hogy információt szerezzek Hans Vorarlbergről? Attól tartok, nem, Kate Walker. Vár a munka. Vár ha sikerült munka. Megszereznem a lábomat, már is a vonaton a helyem. Hív a kötelesség. Nem tudod, hol találom a gyár adminisztrációs részlegét? Erre a kérdésre nem tudok pontosan válaszolni. Próbáld meg Anna Vorarlberg irodáját a gépterem fölött. Már megtörtént. Mond neked valamit a Hans Vorarlbergnél. Persze, ő épített meg engem. Elnézést, de találkoznom kell az alkotómmal. Nem tudod, merre lehet most? Nem, Kate Walker. De az biztos, hogy óriási metafizikai elégedettséget éreznék, ha a közelemben lenne. Metafizikai? Azt mondtad, hogy mozdonyvezető voltál. Milyen mozdony? De Kate Walker, nem láttad azt a csodálatos vonatot, ami az állomáson várakozik? És hová megy ez a vonat, Mr. Oscar? Nem, még nem láttuk, messzire. Ma még nem mentünk arra. Nagyon, nagyon Szibériába. És szállít utasokat? Az én feladatom, hogy vezessem a mozdonyt. És hogy ne késsek. Egy mozdonyvezető a pontosságra a legbüszkébb. De egyetértek veled, Kate Walker. A vonat utasok nélkül nem sokat ér. Nem válaszoltál a kérdésemre. További információért keresd Anna Vorarlberget. Ismered Mumut? Nem, Kate Walker. Nagyon furcsa robot vagy. Automata, ha szabad kérnem. Elnézést, a rasszistáskodik itten. Az automatáknak lelkük is van, ha érted, mire gondolok. Hát, azt hiszem. Rég láttad már Anna Vorarlberget? 72 órája, 32 perce és 20 másodperce, hogy pontos legyek. Ez a sajnálatos távollét megmagyarázza a gyártási procedúrám hiányosságait. Anna Vorarlberg meghalt, Mr. Oscar. Mit értesz azon, hogy meghalt, Kate Walker? Eltörött. Elromlott, lemerült, megsérült, kihúzták a dugót. Ó, hát ez igazán kellemetlen. Hiába számítottam rá, hogy valaki befejez. Segíthetek? Ami azt illeti, igen. Muszáj megszereznem a lábamat. A kezem az XZ2003-as modell. A lábam XZ2005B. De vigyázz, mert az XZ2005A modell esetében sokszor tapasztaltak működési rendellenességet. Üzemzavart? Az automatáknál nincs üzemzavar, Kate Walker. Egyszerűen funkcionális idioszinkrézisről van szó. Sajnálom, nem tudtam. Hogy szerezhetek neked lábakat? Használd hozzá a szerelőszalagot. Szükséged lesz egy produkciós lyukkártyára, amin a testem tervezési adatai vannak. Itt az enyém. Rendben, vágjunk bele. Köszönöm, Kate Walker. És nyilván nem csak annyi, hogy fogjuk és beledugjuk a lyukkártyát. Több mint valószínű. Oscar, nagyon örülök, hogy találkoztunk. Remélem, hamarosan újra látjuk egymást. Igen, Kate Walker.
Van egy olyan sanda gyanúm, hogy kint még el kell intézni néhány dolgot. Ahhoz, hogy tudjanak működni a... Mert hogy ugye most... Végül is... A víznek az erejét azt ugye átrakjuk. Átengedjük. Tehát az be van kötve. Ez biztos. Viszont itt még mindig csak egy irányba jöttünk el, és azért van itt egy pár irány. Úgyhogy, elnézünk erre. Itt mi van? Drága két walker. Hát ez pálinka főzőnek tűnik, de... nem vagyok benne biztos. Változik, nem változik az ikon. Miért lehet ide eljönni? Pixelvadászat. Nem. Ó, kalantyú. Így van. Fogja, beviszi oda. És akkor azzal fogjuk tudni, majd... Ami az előbb megnyomkodtam azt a kis targonccal kármicsodát. Hát ez sokkal jobban megy, mint 14 éves koromban. Azt hiszem ezeknek utána kellett már olvasnom. Hogy itt mit hogy kell csinálni. Elviszi a pálinkát! A kurva anyját! Hát most felhúznak egy olyan, mint a nyugati pályaudvar, vágod? Olyan állomást felhúznak ide a világ végére. Há, ott nincsen befejezve a sín, látom. Egy ember, úristen, lehet vele beszélgetni. És nem. Vele nem lehet beszélgetni. Jó, hát itt szerintem még itt ennyi. Aztán majd úgyis idővel fogunk majd ide jutni. Most nem ez a lényeg. Igen. Jaj, de a lábod. Kell a robotnak. Akarom mondani az automatának. Meg tudjuk nézni a vonatot vagy valamit? Hát itt csak itt mellette tudunk elmenni. Jó, akkor még erre elnézünk. De most szerintem már nagyon sok minden nem kell. Hát ez meg... Hát gondolom simán nem tudunk bemenni, vagy... Én nagyon meg lennék lökve. Az ajtó zárva van, de be kell jutnom.
Hallod, mert be kell jutnia. Ide is fog kell. Ehhez kulcs kell. Kulcs kell. Honnan lesz nekünk kulcsunk? Na ugye már két helyen is kéne kulcs. Akkor. Hát nyilván nem fogunk tudni bejutni. Az ajtó zárva van, de... Jó. Egy egész labirintus, de jó. Na, bele viszont lehet beszélgetni. Jó reggelt. Milyen gyönyörű kert. Rendben, Szira, köszönöm azért, hogy itt voltál. Majd átadom az üdvözletet. Kérem, ne is mondja! Mióta a kertészautomatám tönkremet, minden csupa gaz. El se hiszi, mennyi munkám van. Azt sem tudom, fiú vagyok-e vagy lány. Itt Valadilénben szinte bénák vagyunk a robotok nélkül. De azt nem mondják, hogy hozzá kell szoknunk. Bunkabaraszt. Menjünk el ide. Jó. Tehát akkor ide nem. Ha jól látom. Akkor jöjjünk el ide. Ó, de jó. Egy jó kis izé labirintus hozzás. Hát ez van itt nyitva, úgyhogy... Hát ez itt micsoda. Wow! Jó, hát megvan a kulcs. Azt gondolom, hogy zárva van, úgyhogy... Zárva van. Köszönjük szépen. Most, hogy ez Bloodborne vagy Dark Souls lenne, akkor kijönne, hogy a contraption doesn't move. De nézzük meg. A kérdés egyébként, hogy vajon ezt a kulcsot, ezt fel fogjuk-e tudni használni máshol is? Vagy nem? Vagy a másik oldalon. Igen, le kell győzni a boss-t. Nem, a boss előtt van nyilván, egyértelmű. Hogy ez shortcut. Ehhez kulcs. Ott van nálad, használjad már. Istenem. Ezt szerintem oda nem básznék fel. Meg olyan tériszonyom lenne. Tehát járkáló Kati, ő felmászik. Nézzünk szét akkor. Hogy... Jó, ott nincsen semmi. Gyújtsunk pilácsot. Hát, ó, ott van egy izé. Egy mamut. Ó, bassz meg a jumpscare. Mamut? Mamutat rajzoltál Momónak? Ó, Momó, te vagy. Megijesztettél. Mi a faszt keres itt ez a gyerek? Mit csinál egy ilyen kedves fiú itt, mint te? Hát én nem így mondanám, Momó, hanem... Képet te mi a faszt keresel? Mint amilyen Hansi. Sajnálom, nincs nálam mamutos. Nem baj, rajzolom mindjárt egyet. Fogd a papírt és a ceruzát, és rajzolj mamutot Momónak. Rajzolj mamutot. Ugye te sosem adod fel. Rajzolj mamutot Momónak. Rajzolok én neked olyan mamutot, ahol megszólal. Aranyos fiú vagy, Momó, de nem tudok rajzolni.
Legalábbis nem mamutot. Mamutot rajzolni könnyű? Hannes is rajzolt, Anna is, akkor két is. Talán rajzolhatnék egy dobozt, amiben mondjuk benne van a mamut. Nem, Momo igazi mamutot akar. Istenem, hogy te milyen makacs vagy. Nem tudod, Anna Hansa járt ide? Momo olyan mamutos képet akar. Jó van, mamut. Jó van, mindjárt megkapod a mamutos képet, aztán beszélgetünk. Mert csak a mamutos képről tud beszélni, semmi másról. Hát mondtam én, olyan mamutos képet, meg... Hát gyönyörű! Hát gyönyörű! Olyan mamut lett! Hát könyörgöm! Hát milyen mamut? Hát élethű, mint ami élő volt, hát... Momo, so much mamut. Szeretnék kérni valamit. Momo, de nem kérni Momo. Akarok tőled semmit, hanem adjad már neki oda azt a fasságot. Vagy hol lett? Hello! Játék. Érted, nem is oda rakná egyébként. Amúgy kiborít néha ez a inventoris dolog. Nem teljesen logikus szerintem, most már azt mondom. Hú, hát ez olyan szép amúgy lesz, hogy fogja. Ezt elrakja egyből. Köszönöm. Momo boldog. Most kövesd Momót. Momo megmutatja a titkát kétnek. Ha követ téged a halál. Azt még hogyha szét akarok nézni, akkor mi van? Na, itt van valami. Tinta. Anna. Hát ez a napló, igen. Tinta, az majd kelleni fog nekünk. Jó, akkor itt így ennyi. Hú, pedig amúgy azt a tányérszettet úgy elhoznám. Jó, menjünk akkor Momo után, hogy megmutassa a titkát. Két nélinek. Ezt a szart nem lehet kihúzni innen, mert ez még fog nekünk kelleni. Nem. Akkor majd másikat kell használni. Momo hova futott? Á, itt van Momo. Gyere vissza! És most? Oké. Igen, most olvasom valójában. Vajon mit csinál a mamutos képpel? Hát igen, úgy elég érdekesen nézett ki. Na, kinyitja vagy mi? Aha, kinyitja nekünk a dolgokat. Hát beviszi a gyumbújba. A shortcut open, érted?
Van bármi? Mit lehet? Nem. Megmondom őszintén, erre a részre nem emlékszem. A mamutos képre emlékeztem, hogy ezt hogy kell megcsinálni, de itt nem emlékeztem, hogy még erdőben is mászkáltunk. Hogy tönkre ment ez a hajó. Csupa lyuk. Ez az előző lapátot eltesszük, mi? Kár, hogy tönkre... Azt hittem, hogy zsebre rakjuk itt az evező lapátot, vagy... De kár, hogy a hajó íze tiszta lyuk, meg minden, de amúgy az evező lapát még jól jöhet. Aha. Elhoz minket ide az erdőbe. Azt akkor... Most meg üljünk le mellé. Itt vagy, Momo. Jól megsétáltattál. Alaposan. Ez igen. Momo gyakran jön ide. Momo szereti a vizet. Nagyon fura vagy, Momo. Kezd nem érteni, miért szeretett Anna Vorarlberg. Momo olyan, mint Hans. Büszke. Mondd, Momo. Szerinted ennyi év után még életben van Anna bátya? Anna mindig mondja, hogy Hans elment, de talán visszajön. Oké, megjöttünk. Mi legyen? Két és Momo kavicsot dobál a vízbe. Momo, a barlang miatt jöttünk. Azzal kell foglalkoznunk. Momo és Két... Milyen barlang? Titokról van szó, nem? Miért hoztál ide? Mamut baba a barlangba. Anna szerint nagyon fontos Hansnak. Most derül ki. Milyen barlang? Hol? Momo nem hazudik. Ugye Anna Vorarlbergen laktál. Talán elárulhatnád a titkot, hogyan készülnek az automaták. Anna nem akarja, hogy Momo a gyárban legyen. Mondd, Momo, gyakran jöttél ide Annával? Anna szereti Momot. Anna szereti Hansot. Anna elutazott. Hát, nem egészen, de... Jó lehet olyan faluban élni, ahol ennyi automata van. Az automatákat Hans csinálta. Nehéz munka. Ha Momo nagy lesz, olyan lesz, mint Hans. Momo szereti az automatákat. Mondd szépen, Momo. Érdekes valamivel találkoztam a gyárban. Egy Oscar nevű robottal. Egy vonatról beszélt nekem. Ugye Anna nem mondta, hová megy ez a vonat. Vonat! Vonat! Titi! Titi! Hú! Csú-csú, motherfucker! Oké. Hát, Momo, miattad inkább felfedezőnek tűnök, mint ügyvédnek. Nem hinném, hogy Dan örülne, ha látná. Momo nem ismeri Dan. Momo, mennem kell, de később találkozunk. Mondjuk ebben is igaza van egyébként, ő nem ismeri Dant. Tök mindegy. Azt mondta, hogy ezen nem fogsz tudni átmenni. Pedig de. Nem tudok arra. Sejtettem. Két Walker nem tud a vizen járni. Aj, most fog eltörni a kar, és majd most fogjuk tudni használni az előző lapátot. Biztos eltört. Segítségre van szükségem. Mi volt az a nyögés? Mi volt az a nyögés, Hank? Úristen.
Momo, nem akarsz nekem segíteni? Ne csak ott üldögéljön. Szeretnék kérni valamit. Momo, figyel. Segítsen. Segítenél? Mi? Segíts kinyitni a gátot. Aha. Momo, erős. Tiszta ízom ez a Momo, érted? Fogja. Ami szerintem ide még be kell dugni egyet, és akkor úgy jó lesz. Nyomjad! Na bazz meg. Momo, kurva erős vagy. Ups. Az igen, fogja azt le bassza. Ha most tölted magát? Azt így... Két erekel? Szia, atomhúzat. Ez Szibéria. A régi point and click kalandjáték. 2002. augusztus 8-án, vagy valahogy így jelent meg. 18 éves játék. Van magyar szinkron és magyar felirat is hozzá. Ugye ez nem magyar játék. Véletlenül sem. Csak magyar feliratot kerestem hozzá, így belebotlottam, hogy amúgy csináltak hozzá 2017-ben egy magyar szinkront. Emelőnek egy evező is megtenné, de honnan szerezzek? Mit? Új, az a lapát tiszta kosz. Fúj, az a lapát tiszta kosz. Úristen. Hát igen, játék szinkronok eléggé le vannak maradva. Nem sok magyar szinkronos játék van. Momo, figyel. Segítsél már. Közelebb hoztam a lapátot. Légy jó fiú, és hozd ide. Hogy ugráltatja? Azt mondja, igen. Nézd meg, ide jön az amerikai, lop meg minden, és kihasználja a szellemi folyatékos kisfiút. Nem túl szimpatikus az a Kate Walker. Ez is ilyen, ez a magyar szinkron is amúgy ilyen hobbi projektből lett, úgymond. Hegemónia, nem is hegemónia volt, ez Imperium Galactica talán. Akkor Witcher 1, annál volt magyar szinkron. Mesterlövész, érdekes módon a Mesterlövésznek volt magyar szinkronja. Hát jó, nyilván magyar játékról beszélünk, de ugye a melyik volt ez az RTS játék? Amiben a malacok meg a nyulak voltak? Nem. Svein az. Annak is volt magyar szinkronja. Az Age of Empires 2-ben is, amikor berakták a magyarokat, akkor volt magyar szinkron. Hát nem tudom. Nem sok van. Szerintem úgy a két kezünkön meg tudjuk számolni, hogy hány játékhoz volt magyar szinkron. Segítenél? Mi? Egyedül nem tudom kinyitni. Momo azt mondja, igen. Momo erős. Momo olyan erős, hogy még az evezőlapátot is el fogja törni, ja nem? Igen.
az folyamatos mozgás volt a pen. Momo nagyon erős. Köszönöm. Erős a Momo! Erős a Momo! Mondtam én. Azt hittem, hogy ketten kellünk hozzá. Jó, hát hogy ugye így alacsonyabb lett ugye a vízszint, át fogunk tudni menni a barlangba. Meg még össze kell raknunk Oszkárt. Amúgy... 2 órája megy a stream. Nem játszok 2 órája a játékkal. Elég sokáig eljutottam, mondom, amikor én ezt fiatal koromban játszottam, 14-15 éves koromban játszottam. Hetekig ültem a játékon. Kénytelen voltam utána olvasni, hogy hogy kell végigjátszani. Az a sztori, hogy két Walkert elküldi egy amerikai játékgyár Veledilembe, egy európai, feltehetően svájci kisfaluba, ahol azt a feladatot kapja, hogy Anna Vorarlberger a gyár tulajdonosával hát írassa alá a szerződést, és hogy meg tudják venni a gyárat, vagy az automatákat gyártó gyárat. Vagy egy ilyen, majd valószínűleg valami ilyen játékgyárat akarnak belőle majd csinálni, teljesen lényegtelen. Kiderül, hogy Anna Vorarlberger meghalt, és az is kiderült, hogy az öccse Hans, ő él valójában, és hogy nem ő van eltemetve. Vagy valószínűleg senki nincsen eltemetve a koporsóban, és hogy Dél-Szibériában van valahol. Meg kell találnunk mindenféleképpen az örököst, alá kell vele iratni a szerződést, hogy menjen az adásvétel a gyár körül. Tulajdonképpen ez ennyi a keret történet. Mamutok. Rengeteg mamut. Ott a mamut, bábu. Nem tudom, minek kell, amúgy ez nekünk. Igen, azt elvesszük. Mamut játék, baba. Úgyhogy nagyjából így ennyi a sztori különösebben, és akkor így ezt az utazását kísérjük végig két Walkernek. Nyilván némi karakterfejlődéssel, karöltve. Nem is feltétlenül maga a történetben mondjuk amúgy az is, de inkább a világ, az ahogy ez az egész kinézett akkor 2002-ben, ami most se csúnya szerintem, csak ez a 800x600-as fix. Halló? Felbontás ki? Ez az, ami... Te vagy az? Igen, ki más lenne? Most már vicces. Nem ismertem meg a hangot, a távolság miatt lehet, nos? Hogy tetszik Európa? Milyen szerencsés vagy, nekem sokkal ilyen európai akcentust. Igen, eléggé retro, nosztalgikus, de a zene az nagyon jó, szerintem. Úgyhogy ne irigykedj annyira. Az egész úgy egyre bonyolultabb. Meg kell találnom ezt a hirtelen támadást. A zene az még szerintem az mindig zseniális, az nem, az kortalan. Tudom, beszéltem Mirá, aki beugrott Josshoz, és reggel együtt kávéztak. Nem volt túl boldog. Az ügyfelek holnap jönnek hozzá, és Marston azt mondta, ha mostanáig nem sikerült megkötni az üdvözet. Örülhetsz, hogy a világ másik felén vagy, mikor kitör a botrány. Hát igen, értem már, de te hogy vagy? Mi van a melóval? Elveszettük a szerelutát. 5 hónapot dolgoztam azon az ügyön. Emlékszem. Ami ugye egy ügyvédi irodának a munkatársai vagyunk valójában. De jó neked. Őrületes volt, Keti, őrület. Emlékszel arra a képfelsőre, amit annyira akartam? Találd ki, mennyiért vettem meg. Nem tudom, 250-200. $140, gyere már vissza, és elmegyünk együtt. Nem tőlem függ, még el kell mennem. Hívd fel, mindent el kell mesélned a kalandjaidról. Oké, vigyázz magadra. Te is. Oké. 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 Na jó. Hát maga eltűnt innen. Ezt ugyanazt nem kell használnunk. Kaptunk egy mamut babát. Oszkárt még össze kéne rakni. Amúgy így most játszva, ilyen idősen, ennyi point and click kalandjátékkal a hátam mögött, amennyit játszottam,
Azt mondom, hogy alapvetően amúgy nem nehéz a logikai része. Tehát, hogy így... gyakorlatilag, amit elrontottam, hogy nem figyeltem teljesen oda az ügyvéd, vagy arra a jegyzőnek ugye a mondatára. Valószínűleg említette egyébként, hogy ott van az ajtó mögött, vagy ajtó mellett a kulcs, amivel be tudok menni a gyárba, és én elkezdtem rohangálni össze-vissza. Apró figyelmetlenség. Vagy mondjuk 800x600-as képben, tehát így ilyen kis picike ablakban látom a játékot, tehát itt a pixelvadászat az itt így új, kegyetlen tud lenni. De amúgy abszolút nem vészes szerintem, tehát így tényleg adja magát, hogy mit kell csinálni tulajdonképpen. Fú, de gyerekként az nagyon nem adta. Nagyon nem adta magát. Nem ismerem a Still Life-ot. Ilyenekkel játszottam, hogy Day of the Tentacle, Monkey Island 1 volt, még azt se játszottam végig. A Myth-széria, ami, hát az nem is annyira point and click, az nagyon puzzle-os, az borzasztóan puzzle. Az olyan puzzle, hogy beszalad, behugyozol kb. Hát ilyen LucasArts-os játékokat játszottam sokat. Indie volt egy-két ilyen teljesen feledés homályába merült ilyen indie kalandjátékok, amikor már a címére sem emlékszem, de hát DOS-os volt, vagy nem is DOS-os, hanem hogy Windows-os volt. Csak ugye nem nagy cég csinálta, hanem egy ilyen kisebb, és akkor így... De nem nagyon emlékeztek már rá. Azt mondja, hogy... Nem. Menjél vissza. Menjél vissza. Fúj. Menjél vissza. Elméletileg a pálinka főzőt behoztuk ide. Így van. Tehát, ha minden igaz, akkor ez fogja, elviszi ezt a kis vackot. Így van. Ezzel vajon még kell valamit csinálni? Vagy csak fel kell mennem az irányító pultra, és akkor be kell állítanom. És aztán meg kell nézni, hogy Oscarnak mi a pontos tervrajza. De Oscarral most nem kell beszélni, mert igazából ugye Hans-t, vagy nem is Hans-t, hanem ugye Momót, nem is oda nézzünk szét. Momó után kajtattunk alapvetően. Hát szerintem ide nem lehet menni. Hát de be lehet jönni, csak nem csinál semmit. Aha. Hát majd innen kell valószínűleg a lábat összeszedni. Vajon a Sandra gyanúm. Jó, hát... Hogy itt hátul... Annyit kellett csak csinálni, hogy beüzemeltük a dolgokat. Nem, tehát, hogy bekötöttük a... Legalábbis elvileg megvan. Tehát a vízerőművet, ugye, vagy hát a vízenergiát, azt ugye áthoztuk. Ha minden igaz. Amik nem forog. Nem csak. Amikor forognia kéne, nem? Nulla. Nullán van. Ez nem jó. Tudtam már.
látszik, hogy ezt ugye nem tudja meghúzni, és ezt sem tudja meghúzni. Újra meg kell próbálni. És mit? Újra meg kell próbálni. Oké, akkor itt még lesznek problémák, úgy érzem. Nem, mert nem forgott ott a csapa egy, meg nullán volt az állás, tehát valószínűleg nem megy ugye át az energia, ezek szerint. Jó, akkor beszéljünk Oszkárral. Lehet, hogy mindjárt tartok egy kis taktikai szünetet. Üdv, megint én vagyok. Rabolhatnám az idejét egy-két percig? A mostani helyzetben semmi sem okozna nagyobb örömet. Oszkár, valami probléma adódott a főkonzollal. Úgy tűnik, a kártyád nem lesz elég hozzá, hogy működésbe hozzam. Tudomásom szerint a konzol tökéletesen működik. Oké, azt hiszem, elfelejtettem valamit. Nagyon valószínű. Számítok rád, Kate Walker. Nagyon valószínű. Nagyon furcsa robot vagy. Autó. Az autó. Oszkár vagy. Tudom. Oszkár. Igen. Valamit elfelejtettünk. Jó, hát itt már leengedtük. Úgyhogy. Hát gondolom ez Oscar lesz, úgyhogy ez fölösleg. Hát igen, a két óra elmegy a stream, úgyhogy igen. Sajnos egész, hát mondjuk úgy, hogy egész jól haladok, hogy nem tudom, hogy mondjam. Na, azt mondja, hogy nem lesz elég. Nem lesz elég. Akkor... Szerintem innen már nem fog kelleni semmi. Én már ugye itt meghúztuk a kis kalantyút. Hát ez a második meg nem felvehető, tehát itt alapvetően így ez a rész, is szerintem ennyi volt. Ami ugye megoldatlan, hogy a kriptába nem mentünk be, nincs meg hozzá a kulcs. Mondjuk fent Annáéknak a szobájában nem nagyon néztünk még szét. Igen, az itt az állomás. Itt szerintem ide nem kell még jönnöm. És itt pedig... Igen, esetleg nézzünk szét hátha. Lehet, hogy amúgy fent hagytam még valamit. Sem elképzelhető. Igen, néha kikattintok az ablakból, ugye nem teljes képernyős az egész, hanem ilyen, hanem olyan. Ezt nem tudom kivenni, nem tudom azt mondani neki, hogy légy szíves, vedd ki. Hát jó. De úgy várjunk, mert ott fent, ugye megvolt a mamut a rajz. Megvoltam a mutra, ezt kifosztottam, ugye a izét. Itt ezt a fiókot. Igen, itt már nem is mutatja, hogy amúgy ez így kinyitható, tehát ez itt meg is van.
Igazából... Ez is csak egy ilyen átmeneti... kép. Hogy ide be tudjak menni. Ahol meg ugye összeszedtem a mamutralajzot, tehát itt szerintem itt minden megvan. Jó. Ja. Szóval van nálunk egy zenehenger, Oscar kártyája, tintás üveg. Meg ugye a mamut, baba. De az minek? Nagyon jó kérdés. Jó reggelt! Mi? Bármi újat beszélni? Kérem, ne is mondja! Igen. Kertészautomatáról panaszkodik még mindig, az ugyanaz. Akkor nála nem javult a helyzet. Itt nem tudom, ez most csak így ilyen... Szerintem csak itt egy ilyen... és nyert sorgatás. Illetve nem feltétlenül, mert itt mutatja, hogy oda be lehet menni. De nincsen nálunk most kulcs. Vagy lehet, hogy... Nem. Nem, ez itt ennyi. Ebből most itt már nincsen semmi. Ugye én nem vettük ki azt a kulcsot, amivel bedugtunk ugye a létrás automatomba. Hát ha csak nincsen itt valami pixel elrejtve, valamint a pixel rengetegben nincs valami tárgy elrejtve. Nem látom. Jó, Oszkárnak kellene a lábát beüzemelni. Jó. Egy ide most így be tudok menni? Nem hiszem. Az ajtó... Oké. Okay. Esetleg a fogalóssal lehet beszélni, de szerintem nem fog sok mindent tudni. Ilyen utolsó... Jaj. Utolsó lehetőségként esetleg meg lehet próbálni. Én azt mondom, hogy gyártásról fogalma nem lesz. Vagy a papszival beszélgetni a gyártásról. Már ha lehet egyáltalán vele bármiről beszélgetni. Megint én vagy. Miss Wong. Tudja, hogyan készülnek az automaták? Ugye vannak köztük bonyolultabbak is. Sajnálom, nem tudom. Nézze meg a szórólapunkat. Talán talál benne valami érdekeset. Hát ezt már megnéztem. Azt hiszem, megint meg kell kérnem valamire. Már is elmegy, Miss Walker. Levigyük a csomagjait? Nem, még nem megyek el, csak azt szeretném. Szeretnénk segíteni, de mi lesz, ha cseng a telefon, vagy jön egy fax? Vagy ha egy vendégtérbe, 5 percünk sincs. Sajnálom. Rendben, nem gond. Meg kell hosszabb... Átugrottunk. Igen, mi vagyunk az egyetlen vendégek az egész hotelben, de 5 perc pihenője sincsen. Jó, hát akkor vele nem fogunk beszélgetni szerintem erről. De Oscar sem túl segítőkész, tehát... jó. Ha van egy-két... Sajnál... Nincsen 2 percünk leülni. Hát ne hagynál.
Hogy gondoltad? Akkor megoldás, azt szerintem bent lesz a gyárban. Valahol. Lehet, hogy Annának az irodájában. Nem néztem szét jól. Vannak kimaradt részek, megmondom őszintén. Tehát hogy olyan részek, amikre nem emlékszem, hogy az erdős rész például nekem totál kimaradt, már mindig kiesett fejből, hogy amúgy mentünk oda is. Jó, tehát csak ide tudok jönni. Igen, itt felszedtük ugye a zenedobozkát. Más nem volt. Számlák, meg levelek. Istenem, számlák, számlák és számlák. Vajon? Vajon mit hagytam ki? Tehát úgy látom, hogy itt a... Jó, tehát arra nem tudok rákattintani. Jó, jöjjünk fel akkor a kezelő pultba, nem tudok jobban. De szerintem addig, amíg nem... Szerintem nem működik. Nem működik szerintem. Szerintem nem működik. Szerintem nem működik. Jó, ott van, felvillan. Mi a fasz? Nem tudom, lehet, hogy nem gyártja le, vagy nem az gyártja le? Vagy nem jó minőségű? Nem tudom, hogy melyik fából kell gyártani. Most nyilván így valami random így benyomkodtam, de... Biztos, hogy le van írva valahol. Csak... Onnan naplója... Hát ez nem úgy tűnik. De ez napló, tehát ez biztos, hogy nem... Ugye volt ott egy levél, egy kézzel írt levél, hogy Oscar-t még meg kell építeni, de... Várjunk csak... Amit nem néztem meg.
nem néztem meg alaposabban. Hát ő egy mozdonyvezető alapvetően, úgyhogy lehet, hogy a vonatnak a tervrajzán rajta van. Mit kell kattingatni. Nem úgy tűnik. Nem úgy tűnik. Azt hittem, hogy meg lehet fordítani esetleg, tehát hogy van egy lapozás, amit elfelejtettem megnézni, de nem volt ott semmi, úgyhogy ezt máshonnan kéne beszerezni ezt az infót. Hát kipróbálgatjuk. Jaj, nem ide. Hanem. Aztán talán itt van a végén, igaz? Beszarnék egyébként, hogyha rögtön jó lenne, de szerintem nem lesz jó neki. Elküld minket az anyánkba. Tényleg nem tudom, hogy honnan tudnám ezt az infót megszerezni egyébként. Üdv, megint én. A, Oszkár. Igen. Ezek nem jó lábak. Itt a lábad, Oszkár. Remélem jó lesz. Kate Walker. Látom, sikerült két XZ2005B modellt kerítened. Ez honnan? Mert biztos vagyok benne, hogy ott váltogatni engedd kellett a fákat. Engedd meg, hogy kifejezzem legnagyobb örömemet, Kate Walker. Tényleg jól illeszkednek? Remekül. Nagyon kedves vagy, tehát, Kate Walker. Tehát, hogyha nem jó fát választották sajnálom, ki, akkor... Sajnálom, hogy itt kell hagynak. Akkor azt mondja, hogy... Hová mész? Meg kell találnom a vonatomat. Mindjárt indulnia kell. Oké. Okay. Van itt bármi, ami szétnézhetnénk, de szerintem nem. Most kell menni az állomásra. Vagy most hatalmas viccfaktorként Oszkár lesz a jegykezelő, és jegyet kell szereznünk. Azt hiszem erre emlékszem. Azt nem tudom, hogy a kriptába hogy jutok be. De azt még mindig nem tudom. Nem, hanem ide. Mert hogy ugye hát nincsen hozzá kulcsunk. Azt hiszem. Továbbra sem. Várjál, de itt lehet jönni. Hello, Oscar. A programom szerint nem bizalmaskodhatok, Kate Walker. Még akkor sem, ha te vagy az első utasom. Én? Te utasod? Igen, te, Kate Walker. Talán nem ezért segítettél rajtam? Nem. Ha te mondod.
Nos, úgy döntöttem, csatlakozom, Oscar. Én kész vagyok, ha te is. Kérném a jegyét. A jegyemet? Miről beszélsz? A szabályok világosan kimondják, Kate Walker. A vonat minden utasának jegyet kell váltania. Oké, és honnan vegyek jegyet? Csak a jegypénztárban árusítanak. Az iroda most nyit. Azonnal oda kell mennem. Igen, és majd Oscarnál kell jegyet venni. Fúha, nagyon óvatosan lassan jön le arról a vonatról. De, te vagy? Mit tehetek önért, asszonyom? De, te vagy? Hát nem tudom. De, Oscar, én vagyok az Kate Walker. Helyes, az ön neve valóban Kate Walker. Mit tehetek, érted, Kate Walker? Hát egy vonatjegyet kérek, miért mást is árulsz? A jegyiroda egyetlen feladata, hogy jegyeket adjon el. Kérem, hogy gyorsan bonyolítsa le a vásárlást. Az iroda pontosan 30 perc múlva zár. Mit tehetek önért? Hát egy jegyet kérek. Egy jegyet? Igen. Egy jegyet. Mi az úti cél? Én nem is tudom, te mondtad, hogy jegyet kell vennem. Akkor egy vonaljegyet. Azt a mekkora jegy. Oké. Okay. Felhatalmazásra bírtak egész vagy bizonyos területenek mozított tárgyak átruházására. Valbelgörökség, mechanikus mozdulni bubonokkal tartozik sofőrrel, dokumentum lévén igazolásán és szakember által ellenőrzött feljogosít, tanulásra, hogy fenti említett objektum birtokba vegye. Tessék! Ne veszítsd el! Az iroda nem adhat ki másodpéldányt. És ez vonatkozik a többi dokumentációra is. Jó, rendben. Az mi? Felhatalmazás a vonat indulására. A kalauz bármikor kérheti. De azt hittem, te vagy. Figyelem! Eljött az idő, hogy az iroda bezárjon. És ez még nem lesz elég, hanem majd le kell pecsételtetni. Ha jól emlékszem. Tehát ez Oscarnak nem lesz elég. Megint én vagyok, Oscar. Üdvözlöm, Kate Walker. Akkor lett volna poén, hogyha azt mondja, hogy üdvözöllek megint én. Miért nem indulunk, Oscar? A szabályokat be kell tartani. Kérem a jegyét, Kate Walker. Ne. Nekem. Ja, nem megnézni kell, hanem megfogni kell, és oda kell adni Oscarnak, így van. Tessék. Tessék, Oscar, most már indulhatunk? Nem, még nem. Jelenleg nem fogadhatom el a jegyét, Kate Walker. Tartsa meg. Miért nem akarod elvenni a jegyemet? A szabályokat be kell tartani, Kate Walker. Nem teljesítetted az indulási feltételeket. Pedig nekem jóvá kell hagynom az indulást. Igazi szőrszálhasogató vagy, Oscar, öreg barátom. Öreg barátom. Már rögtön öreg barátom. Amúgy igen. Elmegyünk a közjegyző irodájába, letesszük a tintát abba a szarba, lepecsételtetjük, hogy hivatalos legyen, és elhúzunk innen a francba. De továbbra sem tudom, hogy fogunk bejutni a kriptába. Azt amúgy az jó lett volna megtudni. Mink achievement nem jár érte. Igen, én csak annyit csinálnék, hogy a lábával, amit éppen gyártottam, úgy jól agyon verném, de... Hát... Ha nagyon ki akarsz vele baszni, akkor Miskolcon ledobod bárhova.
Jaj, nem ide akartam jönni? Ide akartam jönni. Még a földre se fogja érni, már nem lesz ott. Hát... ez nem volt rasszista. Hát csak azt mondom, hogy ami leesik, az nem ér földet, tehát... hogy... sajnos ezt már tapasztaltuk. Most ezt kell leöprúlni, nem? Ja, előbb bele a tinta. Igen. Nem. Ezt kell. Latty. Hogy van? Approve. Elvesszük. Erre nem is lehet menni. Ne gondolom, akkor van. Jó, ne, azt mondja, azt odaadjuk neki. Tessék, itt van az idióta indulási engedélyed, Oscar. Köszönöm, Kate Walker. Tökéletes. És még a jegyet is odaadjuk neki, és akkor... Tessék, Oscar, most már indulhatunk? Jelenleg nem fogadhatom el a jegyét, Kate Walker. Tartsa meg! Nem értem, miért nem indulhatunk. Nem szeretném, ha miattam késne a vonat. Nem szeretnék udvariatlannak tűnni, Kate Walker, de azt hiszem, nem teljesítetted az indulási feltételeket. Ha ez vicc akar lenni, Oscar, nem túl humoros. Meg kell találnom Hans Vorarlberget, méghozzá a lehető leghamarabb. A szabályokat szigorúan be kell tartatnom. A podgyásztartóban három hely van, melyekben két nagyon fontos dolgot kell elhelyezni. A vonat csak akkor indulhat, ha ezek a helyükön vannak. Rendben. Nem szeretném megszegni a szabályokat. Enyhe utalás volt, hogy még valamit nem találtál meg? Megint én vagy. Üdvözl! Miért nem indulunk? A szabályokat... Oscar, ha a helyemben lennél, te mit tennél? Következetes mechanizmusom nem teszi lehetővé, hogy a saját működésemen kívül eső problémákkal foglalkozzam. Hát ez... Te vagy az egyetlen automata a vonaton, Oscar. Engem úgy terveztek, hogy minden feladatot képes legyek ellátni, az apróbb szerelésektől az utasok kényelméig. Oké, oké, Oscar, nem kételkedem a tehetségedben. Csodálatos ez a vonat, úgy utazom, mint egy hercegnő. Örülök, hogy tetszik, Kate Walker. Ez a vonat úgy készült, hogy a lehető legkényelmesebb legyen az utasok számára. Ne hidd, hogy bosszant az Oscar, de mennem kell. Nekem pedig mindenre figyelnem kell, Kate Walker. Azt mondja, hogy két nagyon fontos dolgot kell elhelyezni a podgyásztartóban. Aha. Ezeket a polcokat biztos ér... Hát gondolom, akkor mit tudom én.
Hopp. Aha. Wow. Nem létezik. Ja, nem létezik, hogy elbírjam. Hát jó. Hát, igen. Na, ezt még meg kell találni, hogy ide mit kell rakni. Pici szünetet tartok szerintem. Nem is tudom, hogy kilépek, kikattintok. Ah, nagyon jó. Akkor elnémul a játék. Tök jó. Így van, taktikai szünet. Köszönöm szépen, Krisza. Ja, hát jó lesz ez. Jó, mindjárt. Took a swing at a wrecking ball and I prayed for my downfall and I found a way to reconcile, cause in my heart it's not worthwhile. It's a bloody battlefield where some go down, others heal. In the end it's all the same, all you can do is play the game. I'm sorry, so lie. Pretend that you're
my feet and forced me down a dead-end street when all I had went up in flames, burning only dark remains. I cover up every part of my skin, oh, 'cause I don't like the person within, oh, I know I'm the one to blame. Na, picit felfrissültem. Jó, tehát ide kell valamit tenni. Jön pillanat, akkor menjünk vissza a temetőbe, nem tudom. Ugye még ott van egy megoldatlan dolog, akkor még azt szét kell nézni mindenféleképpen. Hogy hol van vajon az a kulcs? Tehát ugye... Az a baj, hogy... Hogy ugye, amit a kertben találtunk kulcsot, azt fel is használtuk a kertben. A gyárban már nincsen semmi teendőnk, hiszen Oscar lábát megcsináltuk. Nem is értem azt, hogy sikerült nekem elsőre. De akkor egy nagy tipp volt, hogy hát úgy kb. Az kell valami, nem tudom. Ellenhez, hogy valahonnan agyam hátuljából még emlékeztem a megoldásra. De ahhoz képest tényleg, hogy gyerekként úristen mennyi időt eltöltöttem ebből a játékkal csak itt ezen a részen. Most csak 3 óra alatt eljutottam oda, hogy hát végül is már majdnem ott vagyunk, hogy már el lehet innen menni. Nem csak itt hátul itt voltam? Voltam, ugye? Itt bementem. Tudom, hogy már 26 milliószor átnéztem. De mi van, ha itt hagytam még valamit? Ez beragadt. Ezzel nem tudok valamit használni. Zárva van. Valahol valamit ott felejtettem. Ebben 100%-ig biztos vagyok. És amiatt vagyok most elakadva. Lehet, hogy itt nem néztem szét jobban. Nem tudom, hogy itt van-e még valami, amit csinálni kell. Itt nincsen. Ugye azt mondta, hogy a lyukkártyákra már nincsen szüksége. Bocsánat, kikattintottam megint. Jó, tehát akkor itt fent... Semmi teendőnk nincsen már.
Ehhez kulcs kell. Hát igen, Kati. Az a helyzet, hogy ehhez kulcs fog kelleni. És honnan lesz nekem kulcsom? Azóta, hogy megkongattam a harangot, itt voltam? Nem úgy tűnik, mintha itt bármi lenne. Mi hasznos lenne. Körbe lehet menni. Zárva. Na, valakinek valami ötlet. Vagy akkor itt az itt... Ki van eléggé? Maxol, tehát akkor innen... Nem fogok szerezni kulcsot, tehát nem itt van a kulcs. Honnan lesz nekem kulcsom? Gyárban kéne meg jobban szétnéznem. Nem, gyár. Még az egér sem állt össze most a fejemben, hogy ott amúgy azzal mit kéne csinálni. Alapvetően csak két ilyen bizonytalanság van most bennem, bár... Nem tudom. Újra meg kell ugye itt csak ezért tudtam jönni, igen. Oszkárnak a lábáért. Valami ellenet ennyire elmennék, csak nem. Ez beragadt. Ugye Oszkárnak a műhelyében sem volt semmi olyan. Ez csak egy ilyen összekötő terület alapvetően. Ez
Hát Oszkár műhelyében sem találtam semmi az, ami arra utalt volna, de azért átnézzük, hát ha. Ide csak azért lehet bejönni, hogy a Oszkárt le tud engedni, de hát ez úgy annyi. Hát jó. Miért mondja azt, hogy az beragadt egyébként a, mármint a templomnál ott a komódra? De ki már nem tudom venni a kulcsot, tehát ilyen furcsa, amúgy. Ennél tovább nem tudok jönni. Ha. Valamit szerintem... Valamit figyelmen kívül hagyok. Ebben kéne lennie, nem? Ez beragadt. Mi az beragadt? Ez beragadt. Rejtett fiók, úristen. Igen, nem vettem észre, hogy amúgy ott kicsit kikandikált a széle. Csak így végig próbálgattam, hogy a hátra. És igen, ennyi hiányzott hozzá. Na jó. Mi az a kis mini képecske? Érdekes.
Ujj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 j
Most meg is adta magát a játék. Jaj. Hát ez így rip. Nem baj. Sem probléma. Végül is egész sokáig eljutottam. Nem baj, majd ezt majd valamikor... Jó. Meg valamikor majd neki fogok ülni. Majd eljutok eddig, ameddig. És igaz, tehát tulajdonképpen ugye... Jó. Tehát így... Jó. Megpróbálok nagyjából eddig majd eljutni magamnak. Aztán majd próbálok mentegetni. Igen, ez az, amitől féltem. Ez az, amitől féltem, hogy... Annyira régi a játék, hogy simán elképzelhetőek ilyen dolgok, sajnos. Hát úgy bekeresselt, hogy nem engedett menteni. Hát ez van, hát... Egy régi játék, mindegy. Így jártam. Nem tudom, én ezt valahogy éreztem. Valahogy éreztem, hogy lesz ilyen probléma a Szibériával. Tanulság, többször kell menteni. Meg egyáltalán egyébként, hogyha új játékot kezdek. Kíváncsiságból. Egyáltalán engedem menteni. Tehát, hogy... Aha, úgy enged menteni. Tehát a mentés az működik maga, csak automata mentés nincsen. És... Ott, mikor összecrasselte magát a játék, akkor nem engedett menteni. Hát figyelj, köszön, végül is annyira nem jó a probléma, tehát... Most 3 óra, tehát... Felvételben megvan, vodként, tehát biztos, hogy meg lesz. Rendben. Majd megnézem. Úgyhogy, ja, ezt majd valamikor akkor folytatjuk, viszont biztos, hogy nem, egyhamar biztos nem fogjuk folytatni, tehát ezt a 3 órát, ezt valamikor be kell pótolni. Úgyhogy... Meglátjuk. Az a baj, hogy már tettünk már ilyen ígéretet, hogy fogunk folytatni játékot, vagy el fogunk... mondjuk... mi volt? Outer World volt, hanem valami B-nek volt valami játékos, ott a vége előtt volt egy ilyen game breaking. Amúgy azt is lehet igazából. És akkor akkor a streamben legközelebb, valamelyik streamben akkor megcsinálom még egyszer. Így van. Csak akkor az nem fog felkerülni botként.
több mint valószínű. Amikor szeretném streamen kívül, és akkor már ugye streamben onnan folytatnám tovább. Egy picit azért sajnálom. Sejtettem valahogy, hogy ez lesz. Csak... ez azért mégis kellemetlenül érint. Aha. Látom, Still Life. Aha. Hú, hát ez nagyon régi játéknak tűnik. És ez is mikroizzes. Hmm. 2005-ös. Na, ezt felírom magamnak, Atomhúzat. Köszönöm szépen az ajánlást. Ezt felírom magamnak. 0,79 euró jelen pillanatban Steamen, 90%-os akcióban van ez a játék. 90%-os akcióban. A Still Life Collection 1,49 euró. Hát hülye lennék nem megvenni amúgy. Még gyorsan. Ezt gyorsan bepakolom. Hát másfél euróért három játék? Ne hülyeskedjünk már. Still Life Collection megvásárolva. Meg is van, köszönöm szépen Atomhúzat az ajánlást. De jónak tűnik ilyen krimi thrillernek, úgyhogy ilyenre mindig vevő vagyok. Aztán majd egyszer sort kerítünk rá. Still Life. Still Life, Postmortem, Still Life 2. Zsír. Nagyon jó. Na, ilyen kis új, érdekes játékokkal is érdemes néha foglalkozni. Mármint, hogy hát nem új, de számomra új. Én az még nem játszottam, nem hallottam erről a játékról. 1,5 euró Steamen, tehát... nevetséges. Úgyhogy srácok, hát sajnálom, hogy így ért véget az első Szibéria stream. Ez van, a technikai öröke sosem alszik, főleg ilyen régi játékoknál. Holnap nem tudom, hogy Bee fog-e streamelni, mert hogy ugye elvileg ez az egy nap, ezt az egy napot fogja tudni pihenni, és utána megint dolgozik. Aztán szerdán valószínűleg podcastot veszünk fel a srácokkal, úgyhogy szerdán azért nem lesz stream. Szerintem legközelebb csütörtökön jövök, és akkor igen, hát de még nem mentünk Szibériába, csak a kriptába, de ott fagyott le minden. Ez kár, nagyon kár. Úgyhogy csütörtök, hát szerintem én csütörtök péntek magasságában fogok jönni. Szerintem Torchlight 2-vel. Nagyon sem legyen, hogy Torchlight 2-vel fogok jönni. Akkor fogok jelentkezni. Úgyhogy addig is legyetek jók. Köszönöm szépen a figyelmet még egyszer. Atomhúzat nagyon szépen köszönöm még egyszer a játékjavaslatot. Jó van, sok az e-mail, köszönöm szépen a megerősítéseket, meg mindent. Fizetési nyugta. Úgyhogy, sziasztok, megnézem, hogy kihez tudunk menni. Nem feloldás, némítás. Hú. Dark Souls 2. Hm? Valaki? Mehetünk Dark Souls 2-t nézni? Any person, no hit run. No hit run. Megyünk. Mátét megnézzük, Soulmatics-et megnézzük. Vagy nem Máté, nem tudom. Nem tudom, miért Mátét mondtam. De. Ne foglalkozzatok velem. Sziasztok, vigyázzatok magatokra. Pá, pá.